pár hónapos szünet után tanár, diák és civil szervezetek megint tüntetést tartanak az oktatás helyzete miatt. Ezúttal a bevezetni tervezett státusztörvénnyel szemben, ami jelentősen átalakítaná a tanárok életét. Az, hogy meg akarják hosszabbítani a tanároknak a felmondási idejét, az szerintem elfogadhatatlan. A heti 6 óráról 12 órára akarják emelni az ingyen helyettesítést, ami szerintem elképesztő. Nem 40 órás munkahetünk lesz, hanem 48. Nem napi 8 órát kell dolgozni, hanem elrendelhetik a napi 12-t is bármikor. Tehát olyan hátrányokkal küzdünk akkor majd, ami már most is itt van, hiszen anélkül is megteszik ezt, hogy törvénybe iktatták volna. Tehát gyakorlatilag a pedagógusok most is így dolgoznak, de akkor törvényesítve lesz ez a dolog. Nem lehet fáradtan tanítani, mi mind a ketten imádunk tanítani, ő külföldre megy, az én gyerekeim, nekem van egy 18,5 évesem, meg van egy 15,5 évesem. Ilyen környezetben ők nem nagyon szeretnének itt maradni és tanulni, és én őértük is itt vagyok. Azért jöttem ide ki, mert az a tanár, akinél én most előrehozott érettségit szeretnék tenni, ő már felmondott, és most már így nézem, hogy akkor majd ki lesz vajon az, aki helyettesíti őt az érettségi alatt, amit nekem így le kell tennem. Ugye azt mondta Gulyás Gergely, hogy hát ennek a célja, hogy a jobb oktatás legyen, meg hogy a diákoknak jobb legyen. A diákoknak akkor lesz jobb, amikor a tanárok nem lesznek túlterhelve. A tanároknak meg akkor lesz jobb, hogyha változik a rendszer, vagy hogyha felmondanak és keresnek valami mást. Még ennyire súlyosnak nem láttam a helyzetet. Tehát a szocialista időkben kezdtem tanítani, mindig reméltem, hogy jobb lesz, nem lett. A státusztörvényről a legutóbbi kormányinfon Gulyás Gergelyt is kérdeztük, aki azt mondta, hogy a tervezet még nem végleges. PDS álláspontja szerint csökkenni fog az autonómiája az iskoláknak és a pedagógusoknak, hogyha ezt a törvényt elfogadják, vagy a jelenlegi formájában, nem mit szól ez? Azt, hogy egyelőre tervezet sincs. Tehát ha majd benyújtunk egy tervezet országgyűlés elé, akkor azt érdemes véleményezni. Egyelőre tárgyalunk. Hát az az igazság, hogy igazából nem tárgyalnak. Tehát a probléma az, hogy több mint egy évet próbálunk tárgyalni a kormánnyal, és a kormány nem tárgyal, hanem elmondja az ő gondolatait, és aztán a többit azt meg rögzítették. Ez még csak egy tervezet, ezt mondta Gulyás Gergely is, hogy hát még nem kell tüntetni, mert még tárgyalnak róla. Egyik napról a másikra hoznak döntéseket, úgyhogy szerintem ezért vagyunk itt. Gyakorlatilag már csak Brüsszel tud nyomást gyakorolni, én azt gondolom. Ez a tüntetés nem tud például? Vagy a tanárok, ha sztrájkolnak? A tüntetés és a sztrájk az gyakorlatilag arra jó, hogy Brüsszel lássa, hogy valójában nem történik semmilyen pozitív dolog a tanárok irányában. Mert ha történne, akkor nem tüntetnénk és nem sztrájkolnánk. A társadalom sajnos nem látja ezt teljesen tisztán, nem állnak mellénk, úgy, ahogy azt hiszem mi elvárnánk, és nincsen megfelelően ez kommunikálva, nincs felület, ahol ezt az emberek jobban látnák, és egyszerűen magunkba vagyunk hagyva, és ez a társadalom is abszolút megosztott, a pedagógus társadalom. Mondtad, hogy van ereje annak, hogy közösen összegyűlnek emberek. Már csak ennyi maradt egy tüntetésben? Tehát, hogy ez csak egy közösségi élmény? Ennek nyomásgyakorló hatása nincsen szerinted? Nem, szerintem nyomásgyakorló hatása nincsen. Most per pillanat, de van egy olyan fantasztikus dolog, amit pillangóeffektusnak hívnak. Szóval abba szeretnék hinni, hogy bármilyen kis rezdülés az emberekbe megindít dolgokat, és nem tudhatod, hogy hol csatornázódik vissza abban, hogy aztán hogy dönt, vagy hogy mond majd nemet, vagy hogy áll ki magáért, vagy a közösségért. A tüntetők a Kálvin térről indultak, ahonnan az oktatást felügyelő belügyminisztériumhoz vonultak. Döntenem kell, a diákjaim, vagy a szabadságom. Megszakad a szívem, mert egy agyra kényszerítenek, hogy ott hagyjam a hivatásom, és ott hagyjam a gyerekeket. A beszédek után a szervezők azt mondták, hogy a tüntetésnek most vége, ezután azonban Pankotai Lili a színpadra ment, és azt mondta, hogy a tüntetők menjenek föl Orbán Viktor hivatalához a Karmelitába. Szeretnék minden jelenlévőt megkérni, hogy gyertek velünk, és induljunk el most a Karmelitához, ahol jelenleg kordonbontás zajlik! Úgyhogy a tömeg most elindult át a Lánchídon fel a Karmelita kolostorhoz.
Miközben a tüntetők vonultak föl a Karmelita kolostorhoz, a Momentumos országgyűlési képviselők és Hatházi Ákos megint elbontották a kordont. És amikor itt megjelentünk, akkor megfogtak, bevittek, azt mondták a rendőrök, hogy azért visznek be, hogy ne látszódjunk. És akkor letepertek a földre, egy kicsit a vesénbe térdeltek, ennyi történt. Tehát az a lényeg, hogy azt szeretnénk megmondani, és az a legfontosabb üzenet, hogy nem a kordon lebontása a cél, tehát azt nem gondoljuk, hogy ettől bármi változik. Az az üzenetünk, hogy fel kell építeni újra a jogállamot. Gyertek közelebb, hátul is! A momentumos képviselőknek egy rövid szakaszon így sikerült elbontani a kordont, úgyhogy itt most rendőrsorfal vigyázza a Karmelita kolostor, a képviselők pedig ott mögöttem őrzik a kordont, hogy a rendőrök ne tudják visszaépíteni. Bosszú törvény! Miután megérkeztek a tüntetők a Karmelita kolostorhoz, kisebb dulakodás alakult ki a rendőrök és a parlamenti képviselők, illetve néhány diák tüntető között. Arrébb lögdösték a rendőrsorfalt egy kordonnal, a rendőrök pedig gázsprét vagy paprikasprét is használtak a tüntetők ellen. Hát itt a kordont próbáltuk kinyitni Hajnal Miklós képviselőtársammal, és telébe arcon fújtak minket. Könyvre azzal. Szabad ország, szabad oktatás!